Sziasztok, csak ebben a videóban Shadow of 2-zni fogunk. Igazából kinyitunk 3 ládát, azt megyünk egy meccset, kész. Hát nincs saját ötletem, mindegy. És kezdjünk az MP box-szal, mert abból csak egy van. Valami jót egy léci. AVP. Mindegy. Milyen? Nem rossz, de berakom majd. Nem még kezdtem, szóval lehet szar vagyok. Mindegy, nyissuk a kaméleon. Ez bejön. Ezt berakom majd. Még egy kaméleon. Nézzük. Szürke. Jó, berakom, mert nincs sokkal jobb már. CT-be berakom. CT. Terrorist. Mi? Hogy nyitottunk kettőt, hogyha még van egy kaméla? Na mindegy. És én majd egyet, akkor 4-et nyitunk. Ez fura. Mindegy. Hát egy P-Clanks van. Nekem ezt tetszik. Mindegy. Ezt is beállítom. És akkor menjünk egy meccset. De a 20 menjünk. Defuse. Mi ez, ha egy? Mutat még valamit itt. Nem tudom, nem érdekes. Filter. Standstone. Ez szeretem azt a pályát. Remélem megnyerjük, mert nem sokat szoktam amúgy nyerni ebbe a játékba. Most egy kicsit leállok a videózásra, mert ha nem láttad még, akkor feltettem nemrég pár órája kb. Egy Fortnite videót, azt is nézd meg. Hát nem tudtam beszélni, szóval jó van. Nem tudtam ott beszélni, nézd meg. Ha még nem láttad. És iratkozz fel amúgy, hogy nem maradj le a következő tartalmaimról. Mindegy. Egyébként nézem, hogy végigviszik a játékot, mert engem nem lőtt be. 1v2 valami nem jó. Úgy, hogy mi vagyunk akár CT-k, és hát ugye a bombát el kéne néznünk, de hát a csapattársunk most látom, hogy hülye. Szóval nincs csak esélyünk. Ez egy 24 órás megbízás, és a nehezén már tud. Vannak. Most jön a gyerekfelügyelet. Na mehet. Elfogytam fegyvert venni, mindegy. Nem dobtak egy flash-t. Hát ezt úgy elvesztettük, mint a fingert. Mindegy, most megpróbálok jó lenni. Hol az M4? M4. Bum. Meg fut. Nem vettem flash-t, nem áll. Mindegy, menj következőben veszek. De lőttem rá. Közben kiafkolt. Nem mondta, 2 ember kiafkolt.
Csinál csapat, elsőt meg. Jó. Egy. Nem tudok neki szólni, hogy balról fognak jönni. Mindegy. Na. Ja, megyünk. Megyünk még. Les. Ó, jó, hagyj el. Na. Nem még. Beteg vagyok, úgyhogy. Ez AK-val belém lőtt egyet is meghaltam. Hát mi ez? Desert. Nem tudtam desert. Rifles. Mit vegyek? 1000 év veszek egy ilyen M40. Vagy mi ez? Már csak 12 óra kell. Orbitáló. Good. Ó, de... Persze. Hát ez a kör szar volt. Na mindegy, ez való ennyi lett volna, ha tetszett. Nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok fel. Hasonló tartalmakért. Gyere, kommentre. Hello!